A csatorna fő támogatója a Redragon. Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban a bequiet-től kapott PureBase 501 LX típusú gépházokat szeretném számotokra bemutatni. Rögtön építeni is fogunk majd ebbe a gépházba, itt a mellettem látható ismerősöm gépe fog majd bekerülni ebbe a szörnyetekbe. A két gépház között egyébként méretben majdhogy csak nem megegyezünk. Hasonló bequiet termékek vagy eszközök fognak majd bekerülni, lesz benne egy bequiet hűtőnk, nyilván egy nagyon király videókártyánk, közben majd a videóban ugye gyorsítva látjátok majd az építést, igyekszem nektek majd közben vagy beírásokkal, vagy pedig képi anyagokkal még plusz infókat adni, és majd a technikai adatait is le fogom nektek írni a gépháznak, hogy lássátok, hogy meg hűtő, azon belül is mekkora léghűtő, mekkora vízhűtő, és mekkora videókártya fog majd elférni ebben a típusú PureBase 501 LX-es gépházban, és egyébként ugye ez az RGB-s változat, ebből is látható, nem tudom mennyire látszódik most, de megpróbálom így idehúzni. Ugye elől kapunk 3 darab RGB-s ventilátort, illetve a hátsó is egy RGB-s, úgyhogy nézzétek meg, hogy milyen építeni, és majd utána még a végén mondok pár hasznos infót.
láthattátok, igazából az építése nem volt nehéz ennek a típusú gépháznak. A bequiet-től megszokott módon tök egyszerűen lehet építeni, igazából minden adja magát. Jó a kábel elrendezés, de én várom, hogy mikor jön a bequiet-nél is az a módszer, hogy ne kelljen külön bekötögetni az alaplapra a bekapcsoló gomb, az újraindító gombnak a külön kábeleit, hanem ez egyszerűen egy darab ilyen kis modulba legyen benne, és csak azt kelljen bekötni, ne kelljen mindig nézegetni, hogy mit hová kell csatlakoztatni, úgyhogy én ezt várom, hogy ez így megoldásra kerüljön náluk is, de maga a gépház egyébként nagyon jó, tök jól néz ki, jók a megoldásai, ugye ebbe is már bele tudjátok szerelni vertikálisan a videókártyátokat, ez nyilván a bequiet adja a szükséges alkatrészeket, mármint hogy el tud forgatni, a riser kábelt az természetesen külön meg kell venned a videókártyádhoz, hogy az tudjon úgy működni, de egyébként maga a gépház tök jó és jól is néz ki, könnyen szerelhető, úgyhogy nekem tetszik, ahogy itt láthattátok az egész videóépítés, vagy a gépnek az építését így a videó során. Hogyha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!